Szerintem nagyon baktatnak. Nem már. Kurva életbe. Ezért kaptunk hőgutát? Szerintem ebédidő. Háj, mi az, hogy ebédidő? Mindenki akkor egyen, amikor éhes és halott. Akkor támogatom az ebédidőt, ha előre meg van mondva, hogy lesz, meg hogy mikor és mennyi idő. Ez a el sem megyek cserkelni bazdnak, ha tudom, hogy 10 perc múlva ebédidő. Konkrétan igen.